A biztosítások megkötésével párhuzamosan megnövekedtek az EU-ban érvényes egészségbiztosítási kártya kiváltói, amivel érvény szerezhető a külföldi kórházi ellátásra. Ugyanakkor a piaci utasbiztosítás a magánorvosi ellátás és a gyógyszer költségeinek megtérítését is magában foglalja. Bármelyik biztosítást, amit nálunk megkötnek a kedves utasok, az egy teljes körű betegség, baleset, podgyász biztosítást tartalmaz, és mindegyik biztosításhoz egy 24 órás magyar nyelvű asszisztencia szolgálat is tartozik. Az utazók alap, közép és magas biztosítási csomagból választhatnak, melyek természetesen különböző árfekvéssel rendelkeznek. A biztosító cég azonban minden esetben igyekszik személyre szabottan a lehető legjobb megoldást megtalálni az utazók számára. Vannak, ahova elegendők az alapcsomagok, azért tudjuk nagyon jól, hogy Európában azért nagyon sokan csak az alapcsomagot kötik meg. Akik egy kicsit távolabb utaznak, mondjuk egy Törökország, Egyiptom, Tunézia, azoknak lehet inkább egy közepest megkötni, és ugye vannak a magasak. Ugye minden biztosítása jellemző az, hogy minél olcsóbb egy biztosítás, annál kevesebb az a szolgáltatás, amit tartalmaz. Úgyhogy én azt szoktam mondani, hogy általában ilyen 450 forinttól már vannak biztosítások, de nyilván árértékarányban meg kell nézni, hogy az ügyfélnek, ahova utazik, melyik a legmegfelelőbb biztosítástípus. A biztosító cégek leggyakrabban a repülőgépeken szállított csomagok sérüléséről, valamint a nyaralás során bekövetkezett balesetekről és betegségekről kapnak bejelentést. Tudjuk nagyon jól, hogy a repülős utak esetében elég sokszor van olyan, hogy podgyász sérülés. Szerintem ez rendszeresen elő szokott fordulni, és ugye nem mindig biztos, hogy a légitársaság vállalja érte a felelősséget, és ilyenkor jó, hogyha van egy biztosításunk hozzá. Egyébként meg szerintem nyáron a legtöbb baleset az inkább az ilyen apró tengerparti sérülésekből van, hogy belelépünk valamibe, napszúrást kapunk, tehát inkább a kisebb balesetek azok, amik jellemzők természetesen ilyenkor nyáron. Annyi bizonyos, a külföldön nyaraló családok egyre kevésbé sajnálják a minimális többletköltséget a biztosítás megkötéséhez, ezzel együtt a cégek remélik, hogy ez a tendencia a jövőben még tovább emelkedik majd.